Kommunikáljatok személyesen. Hogy ne engedjenek a tömegnyomásnak, válogassanak személyesen, önállóan, legyen autonóm ízlésük. Fontos, hogy értékadó tartalmakkal legyünk jelen az interneten, és hogy minél többen megismerjék az Úr Jézus tanítását, és Szent Ferenc kistővédeit. Óriási lehetőség a tömegkommunikáció. Óvatosnak kell lenni, tele van hát mindennel. Szóval ott aztán minden van. Úgyhogy a Szentlélek bölcsességét kérem, és azt a megkülönböztetés érzékét. Hogy felfedezzétek, hogy mi az, ami segít benneteket, mi az, ami meg nem. És csak azért, mert itt ott van, meg sok van belőle, meg más is azt követi, vagy olvassa, vagy használja, nem biztos, hogy nektek pont az a segítség. Szóval, hogy bölcsen, okosan. Hogy észrevézzék mindazt, amit néznek, és hogy legyenek bátrak értékeket közvetíteni ezen a fórumon is. Hát az, hogy tanuljanak meg jól élni a kommunikációs lehetőségekkel, és megkülönböztetni, hogy milyen tartalmakat használnak, hogy ne rombolja a lelküket, hanem építse azon bármit. Kommunikáció az önmagában egy vagány dolog, de azt lehet okosan. Felelősség teljesen. Hajrá!